Kája nem ízik a joga belőle suhajra. Órasána! Egyszer baszik a zsidór, Érzi a fia tőle, mi van a gatyában. Akaszol a kis van az ég gatyában. Erre fiam, jászani, hadd tegyem a nyárba. Ónak, olyan, mint egy harmaz a csikóra. Tovább én nem küldöttem. Ennyi. Nossa, rajta! Remélem, hogy... Hallod, tudod milyen nagy dilemma a zsidónak? Ferdésünk ingyen. Fogja szépen! Maga próbálom. Hova? Megyünk majd, de hát most videó van. Az a izé, kizapítják valami. Kismeri. Jebe. Itt még ketten voltunk egy négyes soron. De ekkora falk voltak én, elvették minden. Most majdnem nálunk volt a legtöbb még. Mert elsőre értünk a másik sorból. Rövid forrás. Nem folytolják el. Juhar nevény. Ugyanra van, hogy a pétőt maradunk. Hajlik, mint a nap! Azért! Jó lesz a mit keverjük.